Persze, megvárjuk a bosszú, ameddig elmegy. Jó napot kívánok, üdvözlök mindenkit a mai videómban, amiben nem másról szeretnénk beszélni, mint P. Diddy, Puff, Love, Brother Love, Puffy Combs, Puffy, The Diddler, vagyis Sean Combsról. Kibaszott sok neve van komolyan. Sean Combs 1969. november 4-én született New Yorkban. P. Diddy háromszoros Grammy-díjas amerikai rapper és producer, és 2022-ben a hip-hop történetének harmadik milliárdosa lett. Anyja modell volt, apja pedig az amerikai légierőnél szolgált. 1993-ban alapította saját lemezkiadóját. 1997-ben kezdte el rapper karrierjét. Első nagy lemeze ugyanebben az évben jelent meg. Azóta még 5 stúdióalbuma került ki a kezei közül. A hatodikat is tervezett, de logikusan az már nagy eséllyel nem fog kijönni. Több dala is sláger lett, díjakat is nyert hosszú pályafutása alatt. Más rapperekkel és együttesekkel is zenélt együtt, és több vendégszereplése is volt tévéműsorokban és filmekben. 2 évvel ezelőtt Sean Diddy Combs rapszínész és mogul pazar 53. születésnapi bulit rendezett $61 millió Beverly Hills-i kastélyban. Sztárok sorra vonult fel, hogy kocintsanak a karrierjével, és vendéglistán szerepelt Jay-Z, Travis Scott, Mary J. Blige, Kehlani, Tinashe, Chris Brown és MGK, vagyis Machine Gun Kelly. A buli egybeesett a zeneiparban eltöltött 30 évvel, 3 évtized alatt megalakította saját szórakoztató birodalmát, és megváltoztatta a hip-hop hangzását, művészként és producerként is olyanok számára, mint Mariah Carey, Jennifer Lopez és a The Notorious B.I.G. Gyorsan előre 2024-re és a karrierje a kötelek előtt áll. Egy New York ügyben a sztárt azzal vádolták, hogy nőket rabolt el, kábítószerezett és szexuális tevékenységre kényszerítette esténként lőfegyver használatával és erőszakkal fenyegetve. Ugyanabban a Los Angeles kastélyban, ahol a születésnapi partját tartotta, a rendőrség márciusban razziát tartott. A hatóságok olyan eszközöket foglaltak le, amelyekről azt állítják, hogy az úgynevezett freak-off nevű privát eseményekhez készültek, közöttük különféle anyagokat és több mint 1000 üveg babaolajat. Diddy minden vállalatok alatt és szeptember 17-én kedden ártatlannak vallotta magát. A bírósági eljárás egy évvel azután indult, hogy több nő pert indított ellene, így alakult ki a Diddy elleni vádak sorozata. Cassandra Ventura művésznéven Cassie énekes és modell Diddy lemezkiadójához szerződött, és több mint egy évtizedig a párja volt. Egy polgári perben azonban azt állította, hogy Diddy a hatalmát arra használta, hogy irányítsa és kényszerítse őt a kapcsolatukban. A keresetben bántalmazás részletes leírása is szerepeltek, és Cassie azt mondta, hogy Diddy rendszeresen ütötte és rúgta, súlyos sérüléseket okozva neki. Leérte a freak-off néven ismert bulikat, amelyek drogokkal teli napokig tartó események voltak. Azt állította, hogy Diddy nőket kényszerített ezekre a bulikra, és saját szórakozására filmezte őket. Cassie szexuális zaklatással és nemi erőszakkal is vádolta Diddyt, és elmondta, hogy az incidenseknek gyakran voltak szemtanúi hűséges emberei, akik nem tettek semmit, hogy megállítsák a bántalmazást. A perben azt is állították, hogy Diddy tönkretette Kid Cudi autóját, hogy eltántorítsa őt attól, hogy randevúzon Cassie-vel. Diddy tagadta a vádakat és zsarolással vádolta meg Cassie-t. Egy nappal a kereset benyújtása után az ügyet egy meg nem nevezett összegért rendezték, de Diddy továbbra is ártatlannak vallotta magát. A Cassie perének rendezése utáni hetekben Diddyt több nő vádolta meg szaklatással, visszamenőleg 1991-ig. Egy másik nő decemberben beperelte Diddyt, azt állítva, hogy a Bad Boy Records korábbi elnöke, Harv Pierre és egy másik férfi 2003-ban helyetlenül bántak vele, amikor 10 éves volt. A bírósági dokumentokban a nő, akit nevén ismerünk, azt mondta, hogy a támadás előtt sok alkoholt és kábítószert fogyasztott, és olyan rosszul érezte magát, hogy alig tudott állni, és alig emlékezett, hogy hogyan jutott haza. Diddy válaszában azt mondta, hogy nem követett el semmilyen helyetlen dolgot, még Pierre azt állította, hogy az állítások tévesek és hamisak. December 6-án Diddy Instagram oldalán reagált a perekre egy nyilatkozattal. Elég is elég, írta. Az elmúlt néhány hétben csendben figyeltem, hogy mások megpróbálták aláásni a hírnevemet és mindazt, amit elértem. Rodney Jones Jr. zenei producer, aki 9 számot készített a 2023-as The Love albumhoz, 2024. februárjában beperelte Diddyt azzal vádolva, hogy kellemetlen helyzetbe hozta és nyomást gyakorolt rá, hogy bizonyos szívességeket tegyen meg. A New York-i bírósági iratok szerint Jones azt is állította,
hogy Diddy megpróbálta meggyőzni őt egy másik férfival való kapcsolatról, azt állítva, hogy ez bevett szokás a zeneiparban. Diddy ügyvéde Sean Holly nem többnek, mint hazugságnak nevezte Jones-t vágyait, és kijelentette, hogy azok tiszta fikciók, amelyeket elsőprő vitathatatlan bizonyítékok cáfolnak majd. Nemrégiben nyilvánosságra került egy CCTV felvétel, amely egy 2016-os incidensről készült, egy Los Angeles-i szállodában, ahol Diddy és Cassie Ventura között történt egy erőszakos összetűzés. A videóban látható, hogy egy férfi a földre löki Venturát, majd megrúgja, miközben a nő a padlón van. Később megpróbálja megragadni az ingnél fogva, és egy tárgyat dob felé. A felvételek nyilvánosságra kerülése után Diddy elismerte a történteket, és bocsánatot kért. Cassie később egy nyilatkozatban kiemelte az ilyen esetek hosszú távú hatásait. Crystal Kinney, modell és színésznő, azzal vádolta Diddyt, hogy 2003-ban egy New York-i hangstúdióban olyan helyzetbe hozta, amelyben kényelmetlenül érezte magát. 2 nappal később April Lampros is pert indított ellene, azt állítva, hogy 1995 és 2000 között több alkalommal is kellemetlen élményekben volt része. Lampros elmondása szerint 1994-ben ismerkedett meg Diddyvel, amikor a Fashion Institute of Technology hallgatója volt. A kezdetben a romantikus kapcsolat szerinte idővel egyre inkább irányító és negatív irányba változott. Egy eset kapcsán azt állította, hogy nyomás alá helyezték, hogy olyan döntéseket hozzon, amelyekben nem érezte magát komfortosan. Diddy nem vett részt azon a virtuális meghallgatáson, amelyet Terry Click Cardello Smith, egy michigani fogvatartott indított ellene. Cardello Smith azt állította, hogy egy 1997-es Detroit partin kellemetlen helyzetbe került Diddy miatt. Mivel Diddy nem jelent meg a meghallgatáson, a bíróság mulasztási ítéletet hozott, és $100 millió megfizetésére kötelezte. A sztárt egy Manhattan szállodai szobában tartóztatták le, miután a nagy esküdtszék vádat emelt ellene. Ügyvédje szerint végig együttműködött a hatóságokkal, és önként utazott New Yorkba, miközben a vád emelésre várt. Sean Combs megjelent a New York-i Egyesült Államok kerületi bíróságán, ahol a különböző vádakkal szembesült. Az ügyészek állítása szerint egyes események során bizonyos résztvevők nyomás alatt érezhették magukat. A vád szerint Combs és munkatársai megszervezték ezeket az összejöveteleket, beértve a helyszínek foglalását és az utazások intézését. Az ügyészség azt is állítja, hogy felvételek készültek az eseményekről, amelyeket később bizonyos célokra használtak fel. Amennyiben bűnösnek találják, Combs hosszú börtönbüntetése számíthat. Ügyvéde határozottan tagadta a vádakat, kijelentve, hogy minden résztvevő saját akaratából volt jelen. Combs ártatlannak vallotta magát, azonban a bíróság elutasította a óvadék iránti kérelmét. A döntést azzal indokolták, hogy fennállhat a befolyásolás vagy az eljárás akadályozásának kockázata. Ügyvédei többször is felebeztek és felajánlották, hogy Combsot éjjel-nappal biztonsági őrök felügyeljék. A bíró azonban aggályát fejezte ki azzal kapcsolatban, hogy az énekes még így is kapcsolatba léphet tanukkal vagy más érintetekkel. A tárgyalás jelenlegi tervek szerint 2025. május 5-én kezdődik. Ez lenne a vége a videónak, köszönöm szépen, hogy megnéztétek, és hogyha tetszett nektek ez a fajta content, akkor írjátok le a kommentekbe, hogy mit szeretnétek még látni. Megköszönném, hogyha adnátok nekem egy lájkot, meg egy követést, ezt megköszönném, és találkozunk a következőben. Szeretlek titeket, mindenkinek pacsi, nyaljátok az acsin, csá!